Szeretettel köszöntöm Önöket, nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket a jelenlétükkel. A PPH, a Hunor Trade Részvénytársaság, a Nyílt Akadémia és a Tanoda 2000 Kft. Közös rendezvényén. Természetesen köszöntöm azokat is, akik élőben néznek minket Magyarországról, akik külföldről, a tengeren túlról, illetve akik utólag felvételről néznek minket. Takács Anasztázia vagyok, a PPH egyik vezetője. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem, hogy ez senki számára nem sértő. Nálunk itt a PPH-nál mindenki tegeződik, mint egy nagy család, olyanok vagyunk. Takács Jácint vagyok, a PPH egyik vezetője, én is szeretettel köszöntelek benneteket. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Ő az egyik legelismertebb mesterkócs személyiség és képességfejlesztő szakember. 1984 óta Budapesten él családjával, feleségével Mariannal, kiegyensúlyozott, boldog családi életet élnek. Két fiú gyermeket neveltek fel, 1987 óta foglalkozik emberekkel. 1991-től szervez embereket, és azóta van saját szervezésű csapata. 1993-tól vezet embereket. Több pénzintézet vezetője volt a múltban. 1996-tól fordult a spiritualitás felé. Jelenleg Magyarország egyik legnagyobb független, spirituális szervezetének a vezetője. Irányításával a PPH négy különböző területen lett piacvezető. Vezetésével már több százezer ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget, személyesen pedig eddig sok tízezer ember képzésében és vezetésében vett részt. Ő egy olyan tanító, aki példamutató, kiegyensúlyozott életet él, olyan dolgokat tanít nekünk, amiket ő él is, használ, tehát ő hiteles benne. Tanításaival úgy segíti az embereket, hogy nem csak elméleti tudást biztosít, hanem módszereket és gyakorlási lehetőségeket is nyújt egyben. Vezetőnk több különleges médiumi képességekkel is rendelkezik. Küldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni, azért, hogy bekerülhessünk az aranykorba. Megkérem vezetőnket, Szedlacsik Miklós mesterkócsot, hogy tartsa meg a mai képzést. Köszönöm szépen! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném megkérdezni itt rögtön a legelején, hogy ki az, aki nem elégedett azzal, amifelé halad a világ? Nem vagyunk elégedettek? Mi baj van azzal, amifelé halad a világ? Mi baj van ezzel? Szeretetlenség. Elnyomás. Elnyomás? Növekszik az elnyomás, vagy csökken? Miben nyilvánul meg? Tehát miben nyilvánul meg, hogy növekszik az elnyomás? De konkrétabban. Egyesek gazdagodnak túlzásba, mások pedig jóval szegényednek. De konkrétan maga az elnyomás, az miben nyilvánul meg? Hát miben nyilvánul meg a növekvő elnyomás? Hát ez csak lehet következtetni abból, hogy növekszik, de konkrétan. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára.
sőt, itt nálunk mindenki tegezi egymást függetlenül a kortól, nemtől. Jó, tehát miben nyilvánul meg konkrétan? Mert ugye ez ilyen következtetés, hogy mit tudom én, rosszabbul élnek az emberek, boldogtalanabbak az emberek, rosszabb a hangulatuk, és akkor lehet következtetni abból, hogy emiatt növekszik az elnyomást. Tehát, hogy növekszik az elnyomás, és emiatt élnek rosszabbul, élnek rosszabb hangulatban, mit tudom, betegesebbek, stb. Stb. De ez csak egy következtetés. De konkrét. Konkrét dolog. De honnan tudod, hogy növekszik az elnyomás? Honnan látszik, hogy növekszik az elnyomás? Nem növekszik? Tudod honnan tudni, hogy növekszik az elnyomás? Hogy egyre több területet találnak ki, ahol büntetik az embereket. És egyre nagyobb összegekben büntetik. Na, ez konkrét. Tehát, hogyha a társadalom életterületein egyre több helyen van büntetés, már pedig egyre több helyen van büntetés, nem? És egyre nagyobb összegűek ezek a büntetések. Tehát nem kicsivel nő mondjuk az inflációval, hanem mondjuk hatványozottan nő a büntetések mértéke. Hát most nézd meg mondjuk Magyarországon mondjuk az elmúlt 10 évben a büntetések aránya, az vajon jobban nőtt, mint a fizetések aránya? Hát nem kicsit. Hát nem kicsit jobban, nem? Hát sokkal jobban. Tehát a büntetések az már EU fizetésekhez vannak hozzáemelve, nem? A fizetéseink az meg még hol van az EU fizetésekhez? És egyre több területen büntetnek. Hát nézd meg például. Hát most jöttem le Budapestről ide Kondorfára. Hát lépten, nyomon van sebességmérés, már automatikus. Tehát az azt jelenti, hogy régen lejöttél mondjuk Kondorfára, hát eleve nem voltak telepített sebességmérők, és mondjuk találkoztál útközben egy sebességmérővel, de az is mobil volt, tehát autóba szerelt. Most, ha nem találkozol mondjuk 30-al, akkor egyel se. Tehát az azt jelenti, hogy növekszik az az ellenőrzés, ami alapján büntethetik az embereket, nem? Vagy nem növekedés? Ez nem növekedés? Ez csak úgy természetes dolog? Tehát miért kell jobban büntetni az embereket? Mert jobban vagy kevésbé tartják be a törvényeket? Tehát ma kevésbé tartják be a törvényeket, mint mondjuk 20 évvel ezelőtt? Biztos nem. Hát akkor miért kell jobban büntetni őket? Hát azért, mert nagyobb az elnyomás, ilyen egyszerű. Nem? Logikus, nem? Teljesen logikus. Tehát azért büntetik az embereket, mert nagyobb az elnyomás. Tehát magyarul a hatalomban több az elnyomó, nem? Hát ha kevesebb lenne az elnyomó, akkor nem büntetnének annyit, nem? Tehát nézd meg, lépten nyomon kitalálnak valami olyan lehetőséget, ahol megbüntetnek téged, nem? Vagy bárki mást. Nem így van? De ez nem csak a közlekedés területén, ez minden területen így van. Tehát valahogy kitalálják azt, hogy sokkal több büntetést szedhessenek be. Tehát akkor az azt jelenti, hogy az embereket úgy gondolják odafönt, hogy az embereket csak büntetéssel lehet regulázni. Hát de miért kellene regulázni? Most rosszabbak az emberek, mint mondjuk ezelőtt? Bűnöződnek az emberek, mint ezelőtt mondjuk 20 évvel? Hát miért lennének bűnözőbbek? Nincs semmivel több bűnözés jelenleg, mint mondjuk 20 évvel ezelőtt. Legalábbis itt Magyarországon. Mégis sokkal intenzívebben büntetnek. Tehát az azt jelenti, hogy növekedett az elnyomás, nem? Tehát ha te azt érzed, hogy minden happy, a minden happy az, hogy a világon mindenhol növelik a büntetések mennyiségét és összegét. Tehát szerinted ez a normális?
Tehát mit tudom én mondjuk, ha nő mondjuk 5%-kal a bűnözés, akkor emeljük meg a büntetéseket 50%-kal? Mondjuk nem erre hivatkoznak, de ezt csinálják, nem? Ha néznek, mit tudom én, valaki mondjuk hibázik, mondjuk közlekedésben hibázik valaki, és ezáltal csinál valami súlyos eseményt, akkor fogják és módosítják a kreszt. És szigorítanak dolgokat. Azért, mert egy valaki valamit elrontott. Miért nem ezt csinálják? Nagy azt mondjátok, hogy nem ezt csinálják. Tehát akkor nő az elnyomás, vagy nem nő az elnyomás? Hát a büntetésekből miért le? A büntetések darabszámáról, lehetőségéről, hogy milyen területen hányféle büntetés van. Mondom, a közlekedés a legjobb példa erre. Régen lejöttél ilyen távolságra, és volt mondjuk egy trafipax. Sebességnél most meg van 30. Akkor nem növelték? Tehát az azt jelenti, hogy 30-szor több a szabálysértés a sebességek terén? Nem. Most sem haladnak gyorsabban, mint régen. Nem? De akkor sem ennek miért? Neked jobb az autód? Figyeld, mit tudom én, nekem volt Suzuki ezelőtt 20 évvel, mikor bejött a Suzuki utána nem sokkal, hát ava is lehetett menni 160-nal. Simán volt, hogy nem voltam Budapestről Debrecenben másfél óra alatt. Azért az nem rossz Suzuki-val. Hát gondoljátok, végig nem izével mentem 120-130-al, akkor még nem is volt végig autópálya Debrecenben. Hanem úgy át kellett menni a Ortobágyon. És az a másfél óra alatt volt, hogy nem voltam Debrecenben. Tehát, és nem büntettek meg? Tehát régen is lehetett száguldozni, hogyha végig gondolod. Mint a Zsigulik is mentek 140-150-nel. Nem? De jó, a Trabant az nem, de a Zsigulik mentek. Főleg a nagyobb köpcentisek. Tehát, szabályt sérteni mondjuk a kreszben lehetett? Tehát nő az elnyomás. Ez azt jelenti, tehát akkor nő az elnyomás, hogy ezt értsük, akkor nő az elnyomás, hogyha egyre több elnyomó dolgozik az állami szférában. Vezetőbeosztásban természetesen. Az elnyomók lélek, tehát aránya az azt jelenti, hogy minden ötödik ember elnyomói hajlamokkal rendelkezik. Mindenütt a bolygón. Minden ötödik ember, és a minden ötödikből, tehát minden elnyomói hajlammal rendelkező emberből minden ötödik igazán veszélyes. Tehát az azt jelenti, hogy minden 25. ember az igazán veszélyes elnyomó. És ha ez a minden 25. ember bekerül az állami irányításba, akkor a lakosságnak annyi. Ugyanis ezek az elnyomók arra törekednek, hogy a saját túlélésük érdekében kicsinálják a környezetükben lévő embereket. És most egy ilyen tendencia van. Szó szerint, ami azt jelenti, hogy hagyják, hogy elnyomók kerüljenek a hatalomra. És egyre jobban érvényesül az elnyomók hatalmi törekvése. Tehát egy ilyen világban élünk, ahol egyre nagyobb és nagyobb az elnyomás. Na most, ugye mitől félnek az elnyomók? Az elnyomók attól félnek, hogy a többiek boldogulnak. Nem vicc. Attól félnek, hogy boldogulnak, tehát jobban boldogulnak esetleg, mint ők. Ettől félnek az elnyomók. Ezért kicsinálják azokat, akik boldogulni akarnak. Hogy csinálják ki? Hát nagyon egyszer elnyomják őket. Tehát ez nem egy tudatos cselekvés, most ne értsétek félre az elnyomóknál, ez egy ösztönös cselekvés. Hogy alakul ki egy elnyomó? Hát úgy, hogy gyerekkorban a szülők elnyomták. Nem kicsit. Nem kicsit nyomták el. Sőt, akár verték. Sőt, akár rendszeresen verték. Főleg az első 7 év számít domináns. Tehát az első 7 évben a szülő komolyan elnyomtak egy gyereket,
abból elnyomó lesz könnyedén. És felnőttként azt az elnyomást, amit gyerekkorba kapott, az szépen magától csinálja. Tehát nem tudatosan, teljesen ösztönösen. Tehát ez így működik a társadalomban. Tehát ezért például mondjuk, mit tudom én, mondjuk valakire ráfogják valamilyen oknál fogva, hogy bűncselekményt követett el. Tehát olyan már hallottatok olyanról, hogy valakit ártatlanul lecsuknak, nem? Nyilván nem jellemző ez, de előfordul. Na most egy teljesen tisztességes embert ártatlanul lecsuknak, és bekerül egy börtönbe, ahol komoly elnyomás van. Kikerül a börtönből, pedig már nem gyerek, és elkezd elnyomoskodni. Érted? Addig pedig nem csinálta ezt. Tehát úgy válik valaki elnyomóvá, hogy elnyomták őt. Vagy például mondok mást. Mondjuk valaki tisztességes emberként, tehát nem elnyomóként, tehát szociális úgy hívják ezeket az embereket, a nem elnyomókat, szociális emberként fogja, és elmegy dolgozni mondjuk a pénz miatt, semmi másért, csak a fizetés, jó fizetés miatt elmegy mondjuk olyan szervezethez dolgozni, ahol el kell nyomnia az embereket. Például, ha elmegy rendőrnek, elmegy katonának, és akkor kivezénylik, hogy mit tudom én, oszlassa a tömeget, meg stb. Vagy elmegy adóellenőrnek, és akkor ilyen helyeken dolgoznak, szociális emberek dolgoznak, és képzeljétek el, egy pár év után elnyomóvá válik. És otthon elkezdi elnyomni a családot. Azért, mert ilyen munkahelyen ténykedik. Pedig előtte ő nem volt semmi. Köze nem volt az elnyomáshoz. Tehát nem kapott olyan neveltetése, semmi, csak a pénzért elmegy ilyen helyre dolgozni. Úgyhogy fiataloknak mondom, hogy még véletlenül sem menjetek ilyen helyre dolgozni, jó? Tehát semmi olyan helyen nem szabad dolgozni, ahol az embereket elnyomják. Még véletlenül sem. Mert az ember elnyomóvá válik. Tehát, ha jobban megnézzük, akkor hát ebből a szempontból elég nagy zavar van. Tehát, hogyha jobban úgy megszemléljük, tehát mit tudom, így körülnézek, ugye a korosztályt most megnézem, akkor ugye mondhatom azt, hogy az én korosztályom. Tehát azt jelenti, hogy megéltétek a szocializmust már felnőttként. Tehát valamilyen szinten, ugye felnőttként megéltétek a szocializmust. Hát most, ha megkérdezem, tehát mikor volt jobb a hangulatotok? A szocializmusban, vagy most? Tehát mikor éreztétek jobban magatok a bőrötökben? Tehát úgy, most nem egészségügyileg kérdezem, mert idősödik az embernek, stb. Hanem úgy, hogy tehát társadalom mikor volt jobb, nem csak magadból indulj ki, a társadalom mikor volt jobb hangulatú, most vagy akkor? Tehát most nem az 50-es éveket mondom, mikor muszáj volt jó hangulatúnak lenni, tudod, hanem most a 80-as éveket, 80-as évek, 70-es, 80-as évek. Tehát amikor ilyen, ugye a legjobb kedvű, vagy hogy mondták a barak, tudod, mi voltunk. Milyen barak? Legvidámabb barak, igen. Mi voltunk a legvidámabb barak. Hát ez ugye 70-80-as évek. Megnézed, társadalmi szinten jobb hangulatúak voltak az emberek sokkal, mint most. Tehát ami azt jelenti, hogy valami gond van, hogyha az emberek társadalmi szinten rosszabb hangulatúak, mint régen, nem? Tehát akkor annyira nem jól működnek a dolgok. Na most, hogyha megnézed, tényleg azt nézed, hogy az általánosan, tehát most nem kirívó eseteket egyesével, mit tudom én, kiválogatva a kirívó eseteket, hanem ha általánosan nézed, akkor mit látsz? Tehát látod azt, hogy most
Vagy régen voltak jobb hangulatúak az emberek? Régen, nem? És javul az emberek hangulata az idő múlásával? Tehát most ne csak azt nézzétek, hogy mit tudom, valaki idősödik, akkor van valami természetessége annak, hogy romlik a hangulata, hanem a társadalmat nézzétek meg. Tehát mit tudom, nézzétek meg a tizenéveseket. Mikor voltak jobb hangulatúak? Régen vagy most? Hát egyértelmű régen, nem? Vagy a 20-évesek, mikor voltak jobb hangulatúak? A 80-as években a 20-évesek, vagy a 70-es években a 20-évesek, vagy most? Hát nem kérdés, nem? Tehát mit tudom én például apámmal nagyon sokat jártam ki meccsekre. Tehát foci meccsekre. Ugye Fradi Dukkerek voltunk, és hát mondhatjuk azt, hogy valami rendszerességgel jártunk, és ugye a Fradinak volt a szurkoló tábora a legnagyobb, ma is a legnagyobb egyébként országosan, és elmentünk egy meccsre, ott nem volt bunyó. 70-es években nem volt a meccseken bunyó. Tehát nem kellett motozni az embereket, meg korlátozni, meg ilyenek. Hát most gondolj bele, hogyha valaki kimegy a meccsre, jó, most már a bunyósok nem tudnak kimenni, de ha kimennek a meccsre és bunyózni mennek, akkor azok milyen hangulatúak? Jó, itt volt ott is a 70-es években, hogy cítták a bírót, de annyi, abba ki is merült. De nem volt bunyó, nem volt tömegverekedés, meg ilyenek. Hát most meg már ugye lassan azért mennek ki, hogy bunyózzanak. Tehát most gondolj bele, mit tudom én, kijártak ugye akkor is zömében fiatalabbak jártak meccsekre, tehát az idősek inkább nézték otthon a tévét, tévén a meccseket, ha volt az a meccs éppen. És hát amikor ugye kimentek a fiatalok, azok nem a bunyóért mentek ki, nem azért mentek ki, hogy üssék, verjék egymást, meg, tehát nem rossz hangulatok voltak, a meccset élvezték. Jó, annyira nem, hogyha kikapott a csapatuk, de azért nem verte meg az ellenfelet. Hát most meg erről szól a történet. Most gondolj bele, ugyanaz a korosztály most kimegy meccsre, és ha kikap a csapata, megveri az ellenfelet. Ha győz, akkor meg azért veri meg. Nem? Jó, mondom, most már nagyon menem, mert utána most be van minden kamerázva, tudod, aztán kiszúrják, és utána már be se engedik egy meccsre se az ilyen verekedőseket. Tehát régen is megnézett, hát régen kiment egy népstadionba, mit tudom én, 80 ezer ember. És nem volt bunyó, most meg nem megy ki 8 ezer ember. Tehát a tizedese jár ki meccsre. És mégis rendszeresen vannak gondok. Tehát társadalom szinten az emberek hangulata lejjebb ment. Tehát van egy szabály ezzel kapcsolatban, ez a szabály a következő, hogyha az emberek nem boldogok, ott, ahol az emberek nem boldogok, ott jelen van az elnyomás. És bőszen dolgoznak az elnyomáson az elnyomók. Ez így van. Tehát ez azt jelenti, hogy növekszik az elnyomás. Tehát, hogyha megnézzük, akkor az emberek fokozatosan, az emberek hangulata fokozatosan romlik, nem? Jó, és hova romlik le? Tehát nem látunk még olyat, mondjuk mióta élünk, nem látunk olyat, hogy az emberek hangulata mondjuk tartósan javulna. Olyan volt, hogy kisebb javulás, és utána megint visszaesés. De hogy tartós javulás, ilyen nem volt. Mikor volt ilyen kisebb javulás? Amikor rendszerváltás volt, tudod? Akkor mindenki hirtelen azt mondta, hú, de jó, jön a Kánaán! Hát csak valahogy ez nem jött össze. Tehát, de utána megint jött a csökkenés. Na most akkor hova fog lecsökkenni az emberek hangulata? Tehát például ilyen dolgokat nem tudunk, vagy nem tudnak az emberek, hogy ahol az emberek nem boldogok, ott jelen vannak az elnyomók. Na most ezért nem is fognak tenni az elnyomók ellenem. Hanem, ha mit tudom én, mondjuk van egy választás,
akkor nem nézik meg, hogy mondjuk ki az elnyomó, vagy ki a szociális személy, hanem megválasztják, aki a legnagyobbat tud hazudni. Miért nem így vannak a változók? Azt választják meg, aki a legjobban hazudik, vagy a legjobban tudja szívni az ellenfelet, tudod. Mert ez a kettő történik. Na most, ha például valaki úgy nyer választást, hogy ő tudja legjobban szidni az ellenfelet, hát akkor az mintha nem elnyomás lenne, mintha nem elnyomó lenne. Hát gondolj bele, nem? Tehát ha az ember úgy működik, hogy szídja a másikat, az nem elnyomoskodás véletlenül? Vagy ez egy szociális működés, hogy szídja a másikat? Hát az abszolút nem. Hát miért? Nézd meg, most már választásokat rendszeresen Magyarországon úgy nyeri az egyik párt, hogy szidja a többit. Nem? Nem a programját hirdeti, hanem szidja a többit. És ez nem csak már Magyarországon van így, hanem más országokban is. Tudod, hogy miért van ez így? Nagyon egyszerű, megmutatom, jó? Ezt becsukjuk. Van nekünk egy ilyenünk. Látjátok? Nem látjátok? Na látjátok? Akkor valamit itt át kell állítanom gyorsan. Aha, igen. Jó. Kicsi, mindjárt nagyítunk rajta, jó? Na, van nekünk egy ilyenünk. Hogy egy ilyen tananyagunk, tehát van nekünk egy ilyen tananyagunk, ahol az embernek az összes hangulata, létező hangulata itt van. Tehát ami létezik, és ez sorrendben van rakva. Tehát ami létezik hangulat, az itt van. És ez sorrendben van rakva, és a legalacsonyabb hangulat az a testhalála. Tehát amikor az illető meghal. És akkor ilyenek vannak legfőbb hangulatban, hogy szomorúság, bánat, akkor van ilyen, hogy félelem, ugye ezek ismerősek, harag, és akkor így jövünk fölfele hangulatba. Akkor van olyan, hogy ellenségesség, akkor van olyan, hogy unalom, van olyan, hogy fontolgatás, van olyan, hogy jókedv, van olyan, hogy lelkesedés, és akkor így jövünk szépen fölfele ezen a skálán. Most nézzétek meg. Tehát az emberek nem felfele jönnek ezen a skálán, hanem mennek lefele. Tehát például mondjuk egy elnyomoskodó, az ellenséges, rossz indulatú, haragos, gyűlölködő, részvételen, neheztelő, stb. Tehát, ha megnézed, egy nyílt ellenséges ember az valahol itt tartózkodik. Látod? Tehát ebben a tartományban. Ott 1,2 és 2 között. Látod? Oké. Na most itt pedig a rejtett ellenségesség tartománya van. Tehát innen 0,8-tól 1,15-ig kiengesztelés, együttérzés, fásultság, rettegés, kétségbeesés, félelem, szorongás, rejtett ellenségesség és ki nem fejezett neheztelés. Ezeken a szinteken van a rejtett ellenségeskedés. És ha megnézed, a társadalmat szépen viszik lefelé. Nem tudom, tudod-e, hogy a társadalom, mondjuk Magyarországon, hol helyezkedik el? Átlagosan. Az 1,2. A részvétlenség szintje. Nézd meg, az emberek részvétlenek. Nagyon sok ember. Nyilván van, aki nem, van, aki jobb állapotban van, van, aki rosszabb állapotban van. Ez a társadalom hangulata Magyarországon. 1,2. Tehát az embereket viszik lefele. Nincs elnyomás? Nincs elég elnyomás?
nem rosszabbodik a helyzet. Tehát a társadalom jön lefele. Tehát szépen batyog lefele a társadalom hangulatba. Tudod, miért csinálják? Tehát most gondolj bele, hogyha mondjuk valaki úgy nyer választást, hogy mondjuk gyűlölködő. Hát akkor ő itt ezen a hangulaton aktív elnyomoskodó. Tehát gyűlölködik a nem konkurenciával, az ellenféllel. Oké? Na most miért csinálják ezt? Hát nagyon egyszerű, mert innentől fölfele, ebben a tartományban nagyon nehéz az embereket manipulálni. Vagy hipnotizálni. Innentől felfele lehetetlen, innentől lefele, ettől a vonaltól lefele, kettestől, pedig hát gyakorlatilag egyre könnyebb. Tehát minél lejjebb van valaki hangulatban, annál könnyebb manipulálni, hipnotizálni. Mit jelent az, hogy manipulálás? Tehát például az, hogy az emberek szükségleteiken felül vásároljanak, az egy arra manipulálják az embereket, és ezáltal az emberek a szükségletükön felül vásárolnak. Sőt, arra is tudják az embereket manipulálni, hogy a pénztárcájukon felül vásároljanak. Az a hitel, tudod, hogy hitelt vegyenek fel. Mert ugye, ha a szükségletén felül, de még van elég pénze, hát akkor még nem olyan nagy baj. Bár akkor kevesebb lesz a tartaléka. De ha már ugye a pénztárcáján felül vásárol, akkor már nem kevesebb lesz a tartaléka, hanem mínuszban lesz a tartaléka. És akkor elérik, hogy az emberek vásároljanak, ne nagyon képezzenek tartalékot, ez a szükségleten felül vásárlás. Sőt, elérik azt, hogy a pénztárcájukon felül vásároljanak, és akkor utána elérik azt, hogy legyen egy gazdasági visszaesés. Ne tántán egy gazdasági összeomlás. De legyen egy gazdasági visszaesés, és ha van egy gazdasági visszaesés, akkor aki fölvett hitelt, hát az gondba kerül. Akinek meg nincs tartaléka, az is gondba kerül. És akkor mit csinálnak az emberek? Kénytelenek az ingóságait, meg az ingatlanjait töredékéért értékesíteni, ahhoz képest, ahogy megvette. És akkor már úgy vannak kidolgozva a törvények, hogy a bankoknak semmi kockázata ne legyen. Ami azt jelenti, hogy ha te fölveszel egy hitelt, és nem tudod fizetni a hitelt, de ott van a fedezet. És a fedezet nem ér annyit, mint a hitel meg a kamat, a vissza nem fizetett kamat, tehát még vissza sem fizetted a kamatot, tehát az előre meghatározott kamat nem ér annyit a te ingatlanod, akkor eladják az ingatlanodat, plusz még marad a tartozásod, és fizetheted ugyanúgy a hiteledet. Tehát a banknak gyakorlatilag az ég adta világon semmi rizikója nincsen. Csak a magánszemélyeknek. Most képzeld el, hogyha valaki fölvesz hitelt, és utána elveszik az ingatlanját, vagy az autóját, vagy bármiét, és utána még mindig fizetheti tovább a hitelét, milyen hangulatba fog kerülni? Jó hangulatba?
Hát most, aki itt Magyarországon csak, vagy a világon bárhol, ugye a 2008-as válság következtében az ingatlanjától megszabadították. Azok boldogabbak lettek? Hát nem egészen. Tehát ami azt jelenti, hogy ha végig gondolod, akkor azt látod, hogy mire megy ki a játék. Hát arra megy ki a játék, hogy a gazdagok azok még gazdagabbak legyenek. Az emberek zsírján. Oké? Tehát valahogy úgy vannak ők, hogy nem elég nekik az a gazdagság, ami van. Ők még gazdagabbak és még nagyobb hatalommal rendelkezőek akarnak lenni. Érted? Tehát ez mondhatnánk, ez, hogy ilyen öngerjesztő folyamat a gazdagoknál, hogy egy gazdag az még gazdagabb akar lenni, és akinek hatalma is van, az még nagyobb hatalommal akar rendelkezni. Ezt kismillió példát látni erre a történelem során, ha végignézed. És hát erre megy ki a játék, hogy az emberek től elvegyék a vagyonukat, és gyakorlatilag a bolygón, nem tudom, tudod-e, hogy van egy olyan törekvés, hogy az egész bolygó az gyarmatosítva legyen. Az azt jelenti, hogy a gazdag nem országok által gyarmatosított, hanem a gazdagok által gyarmatosított. Az azt jelenteni, hogy a bolygón lenne egy pár tízezer ember, akik gazdagok lennének, és mindenki nekik dolgozna a bolygón. Ők ezt szeretnék. Érted? És erre törekednek, hogy ezt elérjék. És nézd meg, e felé halad az egész. És ezért növelik az elnyomást, ezért növelik a büntetéseket, ezért csinálják azt, hogy hát most gondolj bele, itt van például az ingatlan kérdés. Hát ugye Magyarországon elég sok olyan terület van, ahol az ingatlan ára eszméletlen mértékben felemelkedett. Például Budapesten mondjuk. És, de olyan mértékben, hogy ilyen mértékű ingatlan ára Budapesten soha életben nem voltak. Tehát soha, megközelítőleg se. De nem csak Budapesten, hanem egyéb városokban is, meg településeken. Na most képzeld el, ha mit tudom, veszik az emberek az ingatlant, és megveszik horror áron. Márpedig megveszik. Mert azt hiszik, hogy még drágább lesz. És akkor fogják, csinálnak egy gazdasági válságot, és akkor utána mondjuk visszaesik az ingatlan ára mondjuk egyharmadára. És akkor az rögtön az ingatlan árával elvesztette a kétharmadát a pénzének, az illető. És akkor képzeld el, mit tudom én mondjuk, egyharmadért mondjuk el tudja adni az ingatlanát, és mondjuk megvette hitelre azt az ingatlant, és akkor ott marad kétharmad, amit neki törlesztenie kell, plusz a hitelek. Érted? Mekkora bukta az? És az emberek nem látják el. Na most ugye szó volt arról, hogy én spirituális területtel foglalkozok. Igen ám, de én foglalkoztam 17 évig pénzügyi területtel is. Sőt, pénzintézet vezető voltam, abból hány éven keresztül? 6 éven keresztül. És eléggé otthon vagyok a pénzügyi területtel kapcsolatos gazdasági dolgokban. Meg avval is otthon vagyok, hogy mi várható a jövőben. Tehát ugye itt van szeptember, és ugye én a januárban én azt az információt kaptam, hát nem földi információt, hogy szeptemberben várható a gazdasági válság indulása. Jó, akkor javaslom nektek, hogy nézzétek meg. Van három ország,
Bocsánat. Ami múltkor olvastam egy cikket, hogy például Románia azt akarja, hogy, meg Bulgária azt akarja, hogy legyen eurója. Na most csak azért mondom, mert valamit figyelembe véve ők mögöttünk vannak. És mégis azt akarják, hogy legyen eurója. És van itt három ország, amely Bulgária és Románia fölött van gazdaságilag, Magyarország, Lengyelország és Csehország, és a három közül egyik se akarja, hogy eurója legyen. Jó, és akkor nézzétek meg, az euró zloty, euró forint és euró korona arányát júliustól. És azt látjátok, hogy a zloty, a korona és a forint folyamatosan gyengül. Jó, a forint már előbb kezdte a gyengülést valami május környékén, a zloty meg a korona pedig júliustól kezdte a gyengülését. És amikor én ezt mondtam a tavasszal, beszéltem először róla, hogy ennek a három valutának a meggyengülése lesz várható. Miért? Mert pont ez a három ország nem engedi a bevándorlókat. Milyen bevándorlókat? Az arab, meg a néger bevándorlókat. De engedi ez a három ország az izraeli bevándorlókat. Ami azt jelenti, hogy az izraeli bevándorló nem tűnik föl számodra, mert ugyanolyan fehér, mint mi vagyunk. Csak lémeiknek egy kicsit görbe az orra. De az van magyarban is. Tehát ez nem... Te észre se veszed, hogy az is bevándorló. Érted? És ha megnézed például, mondjuk az elmúlt időszakban, mondjuk az elmúlt pár évben, tehát nem akarok politizálni, most csak tájékoztatok, hogy mondjuk hányszor tárgyalt a miniszterelnökünk, mondjuk az izraeli miniszterelnökkel. Tehát ami azt jelenti, hogy rendszeres, most már ilyen tárgyalásaik vannak. Miről tárgyalhatnak? Rendszeresen. Hát nem egy akkora ország, hogy majd mi oda fogunk menni befektetni, vagy valami, tehát nem ilyen dolgok. Hát miről tárgyalhatnak? Hát nem sok dologról. Egy, hát hogy minél hamarabb ide minél több bevándorló Izraelből be tudjon jönni. Nem tudom, tudjátok-e, hogy évtizedek óta Izraelben arról van szó, hogy onnan ki akarnak költözni az arabok miatt. Mert az arabok állandóan csesztetik őket. És nem tudom, tudjátok-e, hogy ez ügyben született egy megállapodás még a Gyurcsány kormány alatt. Egy olyan megállapodás, hogy ide beköltözhetnek az izraeli állampolgárok. És kapnak kettős állampolgárságot, magyar-izraeli állampolgárságot. Izraeli megvan nekik. De ehhez lehetőleg minél több üres lakásnak kell lenni. Üres lakás meg hogy lesz? Úgy, hogy építenek, vagy eladják a magyarok? Hát jellemzően ki fogja eladni? Hát az, aki megszorul a banki elvét miatt, a banki problémák miatt, az fogja eladni, ugye az adósság miatt, meg az fogja eladni, aki kimegy, kivándorol, kimegy dolgozni külföldre. És ugye az előzetes tervek az volt, hogy hát itt csak 6 millió magyar kell. De az is majd arra kell, hogy kiszolgálja a bevándorlókat. Tehát ez nem összeesküvés elmélet. Kicsit utána járnál, megnézhetnéd, hogy mondjuk a magyar repülőterekre hány izraeli
gép száll le heti szinten, és hány izraeli bevándorló jön be heti szinten. Nem kevés. Tehát már vannak olyan városrészek országba, ahol már felvásárolták az izraeli állampolgárok a városrészeket. Tehát ugye az a terv, ugye körülbelül a 90-es években kezdtem el mondani, illetve a 2000-es évek elején, hogy az a terv, hogy le kell vinni az életszínvonalunkat a béka feneke alá, és utána ők bejöhetnek megmentőként. Értitek? Tehát ők hozzák a tőkét, de most gondolj bele, az amerikaiak így gyarmatosítanak a világban, hogy ők a megmentők, tehát tönkretesznek egy országot, utána ők bemennek megmentőként, és gyakorlatilag totál kizsákmányolják a lakosságot. Ez a modernkori gyarmatosítás, ahol már nem fegyverrel gyarmatosítanak, hanem megállapodnak az állami vezetéssel, hogy romoljon folyamatosan a lakosság életszínvonala, ezáltal ugye lehet úgy is rontani a lakosság életszínvonalát, hogy egyre többet vásárol, de túlvásárol a jövedelmehez képest. Érted? Tehát van egy mondás, hogyha több az adósságod, mint a vagyonod, akkor szegényebb vagy a templom megerénél. Tehát ugye el lehet érni úgy az embereket embereknél vásárlással, hogy elszegényedjenek, semmi gond nincs ezzel, hogy túlvásárolják magukat, tehát többet vásárolnak, mint amit keresnek, és az emberek szépen elkezdenek vásárolni, vásárolnak többet, mint amennyit lehetne, eladósodnak, és onnantól kezdve el lehet érni az embereknél azt, hogy az életszínvonalunk menjen lefele. És hogy megy lefel az emberek életszínvonala, tönkre teszik az embereket, és utána bejöhetnek megmentőként. Hát, lehet, hogy újdonságot mondok, de mondjuk a történelemben nem biztos, hogy ezt tanultátok, most nehogy azt higgyétek, hogy most valaki mellé állok, vagy valaki ellen szól, de a háború második része, az második világháború második része arról szólt, hogy béke volt Európában. Béke volt Európában. És kitalálták az angolok meg az amerikaiak, hogy támadjuk meg a németeket, úgymond szabadítsuk fel, romboljuk le Európát, és utána majd segéllyel, meg hitelekkel mentsük meg. Ez volt, ezt csinálták. És gyakorlatilag, ha megnézed, az egész Európa az amerikai befolyás alatt áll. Honnan lehet ezt venni? Úgy hívják, hogy NATO. A NATO-nak melyik ország a vezetője? Úgy hívják, hogy USA. Tehát gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy Európa, az USA nem hivatalos gyarmata. És ez a második világháborúnak köszönhető. Ahol kibulizták azt az angolok, hogy az amerikaiak megtámadják és lerombolják Európát, és utána azt föl kellett építeni. Hát de miből? Hát amerikai segélyekből. Természetesen. Meg? Hát a segély az nehogy azt hitt, hogy ingyen van. Az ingyen kenyér, vagy ingyen ebéd nincs. Szóval a lényeg az, hogy most már nem Európa gyarmatosításáról szól a történet, hanem a bolygó gyarmatosításáról.
És nem országok akarják gyarmatosítani mások országokat, hanem gyakorlatilag nem tudom, tudjátok-e, hogy a gazdag emberek hogyan gyakorolják a hatalmukat. Nem a politikusokon keresztül, nem. A gazdag emberek részvénytársaságokban gyakorolják a hatalmukat. És a részvénytársaságok által multinacionális cégeket hoztak létre. És ez a multinacionális cégek gyakorlatilag olyan mértékű terjeszkedést bonyolítottak le világ szinten, hogy a világ nagy részét lefedik. Hát itt Magyarországon is tele vannak multinacionális cégekkel az ország. És a multinacionális cégek tulajdonosai, azok egy párszáz család. Bolygószinten. És ez a párszáz család úgy akarja elérni a világhatalmat, hogy a saját cégükön keresztül gyakorlatilag mindent megvásárolnak, elsősorban a politikusokat. Megvásárolják kilóra. Tehát nem közvetlenül a milliárdos vásárolja meg, nem. Hanem a részvénytársasága vásárolja meg. Érted? Tehát látszólag a tulajdonosnak nincs is semmi köze hozzá, mert hát ott van egy jól fizetett ügyvezető, meg kismillió alkalmazott, és akkor ott egy személy, aki erre fel van jogosítva, megvásárolja mondjuk a politikusokat. És akkor megegyeznek abban, hogy mondjuk el kell érni a politikusnak azt, hogy mit tudom, hogy kiköltözzön a lakosság az országból. Vagy a lakosság egy része. Hogy felszabaduljanak ingatlanok. Oké? Vagy el kell érni azt, hogy leszegényedjen a lakosság. Vagy el kell érni azt, hogy mit tudom én, hát azokat a pályázatok útján bejött pénzek ide, az EU-ból bejövő pénzek, hát azt majd így kézen-közön szét lehessen osztani, de akkor legalább azt csináljátok, amit mondunk. És akkor megcsinálhatjátok azt, hogy annak osszátok a pénzeket, akik akarjátok. Csak azt csináljátok, amit itt mi mondunk nektek. És akkor ez így megy. És akkor azt látod, hogy az a törekvés folyik a világban, hogy gyakorlatilag egy pár részvénytársaság, a világ cégeihez képest mondom egy pár, mert kismillió cég van a világban, és ahhoz képest tényleg egy pár részvénytársaság, hatalom és pénz által eléri azt, hogy gyakorlatilag minden az övék legyen. Te biztos vagy abban például, hogy a parlament az a miénk? A Dunaparton lévő parlament az a miénk, magyaroké? Te biztos vagy abban, hogy például a Szent Korona az a miénk? Én meg ezeket úgy tudom, hogy már rég jelzálogosították, tehát nem a miénk. Tehát ha valami jelzálog van, azt tudod jól, akkor nem azé, akinek a nevén van, hanem azé, aki a jelzálogé. Tehát ezeket már rég jelzálogosították. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy itt Magyarországon, hát mit tudom én mondjuk, nem tudom, tudod-e, hogy van egy autód, és bármikor az állam lefoglalhatja az autódat. Ezt tudod? Nem tudod? Hát azért milyen törvény van. És ez mindig is így volt. Tehát az autó az mindig is így működött, hogyha az államnak szüksége van az autódra, akkor lefoglalhatja bármikor. Bárkiét, akár az összes autót a Magyarországon. Ez így volt mindig. Most is így van. Tehát gyakorlatilag lassan ott tartunk, hogy gondoljuk, hogy a miénk az, ami a miénk. Érted? Csak az emberek nem tudják azt, hogy az a törekvés, hogy gyakorlatilag semmi ne legyen a miénk. És ezt hogy lehet elérni, hogy az emberek ne tudják azt, hogy működnek a rendszerek, a hatalmi rendszerek?
Hát tudatlansággal, meg népámítással. Hogy csinálják a tudatlanságot? Hát a tévében nyomatnak olyan dolgokat, aminek semmi értelme, nem? Meg tiszta hülyeség az egész. A média is tele van hülyeségekkel, nem? Tehát felvilágosítás, az emberek felvilágosítására, nem tudom, tudod-e olyan, hogy szabad, független sajtó olyan gyakorlatilag szinte már nem létezik. Tehát egy olyan világban, ahol nincs szabad, független sajtó, hát az nem elnyomás, tehát ahol nincsen szabad, független sajtó. Tehát akkor az azt jelenti, hogy nincs szabad véleménynyilvánítás. Oké, tehát egy olyan világot élünk, ahol gondolj bele, hova jutunk? Hova jutunk? Na most akkor kérdezem, ki az, aki hisz valami felsőbbrendű lényben? Felsőbbrendű lény? Oké, ki az, aki nem hisz? De az előbb nem tetted fel a kezed, egyikbe sem. Ja, gondolkodsz. Még ilyen gondolkodós állapotban vagy, oké? Rendben. Elfogadom. Jó, tehát még egyszer, hát nézem ki az, aki hisz felsőbbrendű lénybe. Oké. Na most, a felsőbbrendű lény, hogy neveznéd meg? Hogy hívnád a felsőbbrendű lényt? Teremtő, Isten, ilyennek, nem? Azt szeretném kérdezni, hogy ki az, aki hisz abban, hogy ennek a teremtőnek, vagy felsőbbrendű lénynek, vagy Istennek van valami köze hozzánk, mint emberhez. Ki az, aki úgy gondolja? Aha. Jó. És ki az, aki úgy gondolja, hogy van hatalmuk fölöttünk? Oké. Jó. Tehát akkor úgy látom, hogy alig van olyan, aki nem így gondolja. Tehát akkor így gondoljuk. Tehát van hatalmuk fölöttünk. Aha, és akkor gondold végig. Tehát miben hiszel, hogy ez a felsőbbrendű lény, ez a teremtő, ez az Isten, ez jó vagy rossz? Ki hisz abba, hogy rossz? Ki hisz abba, hogy jó? Na, akkor rakjuk már össze ezt a dolgot, jó? Tehát akkor van egy olyan Isten, vagy teremtő, vagy felsőbbrendű lény, amelyik jó, amelynek hatalma van fölöttünk. Aha. És akkor úgy kérdezem, hogy szerinted meddig fogják hagyni, hogy pont az ellenkezője működjön ezen a bolygón, mint amik ők szeretnének. Vagy ő szeretne. Na most többes szám, egyes szám, ki, hogy gondoljam, nekem mindegy, ez a teremtő Isten kérdés. Szerinted meddig hagyják? Mert ha megnézed, az a törekvés, hogy elnyomják az embereket, az jó isteni, vagy sátáni inkább, vagy démoni? Hát sátáni, nem? Na most akkor kérdezem, szerintetek, a jó Isten, vagy a jó istenek meddig fogják hagyni? Hát hova engedik lesüllyedni a társadalmat? Logikusan gondold végig. Tehát hagyják, ha megnézed, ez a folyamat nem lassul, hanem gyorsul, nem? Na most, tehát csúszik le a társadalom. Tehát azt lehet mondani, hogy egyre rosszabb állapotban vannak, hangulatban emberek. Tehát nem feltétlenül azt lehet mondani, hogy anyagilag rosszabbul állnak, de ha most hirtelen azt mondanák, jó, holnaptól a forint a felét éri. Akkor itt sokan mit csinálnának Magyarországon? Mert ezt bármikor meg tudnák csinálni egyébként. De bármelyik pénzre meg tudnák csinálni, most nem csak a forintra. Hát csak egy papír. Csak egy papír az egész. Na szóval a lényeg az, hogy most gondolj bele, hogyha itt lenne egy, mondjuk egy komolyan, mondjuk egy olyan 2008-as szintű gazdasági válság, hirtelen mennyi húznák össze a nadrágszíjat itt Magyarországon? Megint sokan, nem? Legalább annyian, mint a múltkor, nem? Legalább annyian. Mert én úgy tudom, statisztikák szerint már a hitelek mértéke nagyobb, mint 2008-ban volt. Magyarországon. Nem csak Magyarországon, egész Európában. Sőt, Amerikában is. Na szóval, gondoljátok végig, hogy tehát csúszunk lefele, tehát úgy
gazdagodni, meg úgy vásárolni, meg úgy költekezni, meg úgy nyaralni, hogy igazából hitelből nem túl nagy eredmény, nem? Tehát nem túl nagy eredmény. Tehát gyarapodni úgy, hogy nem az ember a saját pénzéből gyarapozik, az nem egy túl nagy eredmény, nem? Tehát gondold végig, hogy vajon a fentiek, nevezzünk úgy a Isten teremtőt, vagy teremtőket, vagy isteneket, csak nekem ezzel kapcsolatban konkrét tudásom van, csak ugye azt nem tudom, hogy ti hogy gondoljátok ezzel kapcsolatban, azért beszélek így is, úgy is, amúgy is, hogy egy Isten vagy több Isten, most mindegy ebben a kérdésben, de szerintetek meddig hagyják? Tehát akkor az azt jelenti, hogy hagyják évekig, évtizedekig, száz évekig tovább, hogy ez így folyjon. Tehát hagyják például azt, hogy mondjuk megtörténjen a hatalmi elit általi gyarmatosítás a bolygón. Ki van csukva, hogy ezt megengedjék? Nem? És akkor ennek mi a legegyszerűbb megoldása? Oké, ha megnézzük ezt mondjuk teremtői szemszögből a végig gondolod. Mi a legegyszerűbb megoldása, hogy ez ne történjen meg? Nagyon egyszerű. Hogy? Mit emel ki? Azokat az embereket. Így van, pontosan. Tehát fogják, kiemelik azokat az embereket, akiknek jobb sorsra érdemesek, a többi meg világégés. Érted? Most gondolj bele, nézz körül, hogy a fölnézel az égbe éjszaka, itt nagyon jól látni, mert kevés a világítás, nem úgy, mint Pesten. Tehát itt gondolfán fölnézel az égre éjszaka, és kismillió csillagot látsz. Nem így van? Tehát aki élt városban, az tudja, hogy közel nem látni annyi csillagot, mint itt. Na most nem felhős időben mondom, hanem mikor tiszta az ég. És most gondolj bele, mennyi csillag van az égen. Az azt jelenti, hogy mindegy-egy nap. Nem egy-egy bolygó, az egy-egy nap. Na most általában az úgy van, hogy egy napnak bolygói is vannak. Tehát akkor gondolj bele, a világegyetemben mennyi bolygó lehet. Ha végtelen sok, hát nem lehetne megszámolni. Tehát ha csillag annyi van fönn, akkor bolygó még több, nyilvánvaló. Ez nem kérdés. Hát ugye a naprendszerben is van egy csillag, és mit tudom én, hány, mennyi bolygó van, tudja valaki fejből? Olyan 9-10, jó, mindegy. Na most az, hogy egy bolygóval több vagy kevesebb van a világegyetemben. Azt szerinted nem mindegy? Nekik. Nem nekünk. Nekünk nem mindegy, akik itt élünk. Természetesen, mert nekünk ez az egy bolygó van, az kész. De akik urai ennek a helyzetnek, azoknak most egy bolygóval több vagy kevesebb, nem mindegy? Tök mindegy, nem? Tehát ez olyan, mint mikor van egy kerted, és van rajta egy csomó fa. Érted? És most egyet ki kell vágni, akkor most az egy nem, most nem szoroz, érted? Hát ha ki kell vágni az összeset, az már más kérdés lenne persze, de most egyet több vagy kevesebb, ha sok van belőle, akkor mindegy. Tehát az, hogy nem fogják hagyni, az biztos, abban biztos lehetsz. Hogy sokáig nem fogják hagyni, abba is biztos lehetsz. Tehát vagy mi teszünk azért, hogy tudatosodunk, és elkezdünk egy más jellegű életet élni, vagy a fentiek fognak beavatkozni. De ők, nekik nem kell megnyilvánulni, ők már itt több emberiséget eltettek láb alól. Nem vicc. Mi vagyunk a hetedik emberiség ezen a bolygón.
És hova lett a többi? Hova lett az első hat? Hát fogták, azt elsőre söpörték. Olyan, hogy ennél nagyobb szellemi tudással és ennél nagyobb a jelenlegi emberiségnél, nagyobb technikai tudással rendelkező emberiségek tűntek már el erről a bolygóról. Úgyhogy egyik pillanatra a másikra lesöpörték őket. Kimentették azt, akit ki kellett menteni, az többit meg. Annyi. Na most akkor nem talán az lenne a legjobb megoldás, hogy az ember fejleszti önmagát és a saját környezetében lévő embereket? És felvilágosítja nem csak arról, hogy mi folyik a világban, hanem az, hogy hogyan működik az ember és hogyan működik az élet. Tehát az, hogy az ember hogyan működik és az élet hogyan működik, ez egy fontos kérdés lenne, nem? Tehát most gondolj bele, hogyha az ember minden élet területén sokkal könnyebben boldogulna, akkor nem lenne boldogabb? Most gondold végig, hogy mikor okoz az ember több problémát magának. Akkor, mikor rossz hangulatú, vagy akkor, amikor jó hangulatú? Hát amikor rossz hangulatú. Tehát ha az emberek egyre jobb és jobb hangulatúval válnának, akkor egyre kevesebb és kevesebb gondot okoznának. Maguknak és másoknak. Tehát ennek a bolygónak egy mentesítő körülménye lehet, illetve ennek az emberiségnek. Hogyha szellemileg elkezd fejlődni. Nincs más út. Különben elsöpörnek minket. Tehát vagy szellemileg fejlődünk, vagy nincs itt a helyünk. Értjük? És mi erre szerződtünk a fentiekkel, hogy az embereket kiképezzük arra, hogy képesek legyenek szellemileg fejlődni, képesek legyenek az élethelyzeteinket helyesen kezelni, képesek legyenek a problémáikat megelőzni, ha netántán jön egy probléma, akkor megoldani, képesek legyenek egyre szeretetteljesebben, egyre boldogabban élni az életüket, és képesek legyenek akár arra is, ez az emberiség, hogy létrehozza az aranykort. Ezen a bolygón, nem egy másikon, hanem ezen. Az aranykor azt jelenteni, hogy az emberek együttműködve képesek szeretetben, békében és boldogságban együttműködni. És ezt meg lehetne csinálni, ha az emberek fejlesztenék önmagukat. Tehát mi elkezdtük ezt az emberek fejlesztését 2010-től. Nagyban elkezdtük ezt csinálni 2013-tól. És konkrét olyan programunk van erre, ami fejleszti az emberek tudását az élet és az ember működésére. Egy közösségen belül, egy olyan közösségen, amit lehetne mondani, hogy úgy szeretett közösség, hogy független mindenféle vallási vagy politikai befolyástól. Oké? És befogad bármilyen vallás vagy bármilyen politikai nézettségű embert. Mert itt nem erről szól, itt nem a vallásról vagy a politikáról szól a történet, hanem arról szól, hogy képesek legyünk szeretetben együttműködni egymással. És ez nem utópia, hanem ezt meg lehet csinálni tudással. Nyilván nem pár hét, de nem is pár hónap. Sajnos még nem is pár év, hanem hosszabb időszak. Tehát ahhoz, hogy egy ember jól elsajátítsa az élet és az emberismerettel kapcsolatos dolgokat, az legalább 9 év. 9. No, úgyhogy ebbe a közösségbe keresünk embereket, rendszeres képzéseink vannak, minden szerdán és vasárnap, amit igénybe lehet venni élőben, élőben személyesen mondjuk a helyszínen, most éppen Kondorfán, jövő héten szerdán Olaszországban, és utána Budapesten, és igénybe lehet venni az interneten keresztül élőben, de igénybe lehet venni felvételről is azoknak, akiknek erre jogosultságuk van. Ha bármilyen információra van szükségük még, további információkra,
akkor forduljanak azokhoz, akik meghívták önöket. Jó, és várjuk szeretettel a közösségünkbe, aminek az a neve, hogy Problem Prevention Holding, probléma megelőző nyitott közösség. Tehát nyitott közösség. És azzal foglalkozunk, hogy fejlesztjük az embereket. Jó, és ez teljesen ilyen lazán, ilyen szabadon megy az a dolog, de egyébként egy konkrét programot követve csináljuk az egészet. Tehát ez egy kidolgozott program. Ezután a program részeként coach képzésünk lesz. Ez egy szakma egyébként, egy új szakma. Ember és életjobbító ezt jelenti a mi értelmezésünkben. És egészen negyed hétig fog tartani, és a szenvedélyekről leszoktató coach képzés folytatásába tudnak beletekinteni, független attól, hogy még nem tanulunk. Jó, tehát ilyen betekintést nyerhetnek a leszoktató coach képzésünk egyik részébe, díjmentesen. További jó tanulást és szép napot kívánok mindenkinek, 20 perc szünet után lesz majd a házigazdák után lesz szünet, és utána kezdődik a coach képzésünk. Jó, tehát további szép napot, és minden, visszaadom a szót a házigazdánknak, gazdáinknak. Köszönöm szépen a figyelmüket. Köszönjük szépen Szedlacsik Miklós mesterkócsnak az előadást. Mi már 2 éve járunk ide Miklóshoz tanulni, és most így végig gondoltam, hogy akkor már a 9 évből már 2-t letudtunk. Úgyhogy ez már jó érzés. És mint ahogy Miklós is elmondta az előadásban többször, most Kondorfáról van az előadás, mi itt élünk, most már 2013 óta, nagyon szeretünk itt élni, és mutatkozzunk be egy kicsit, játszint, hogyha benne vagy, kérdezgetlek, jó? Hát honnan jöttél, azt most már tudjuk. Jaj, bocsánat. Családi helyzeted? Nős vagyok, és 6 gyermekünk van, 2 unokánk. Civil foglalkozásod? Kereskedelemben dolgoztam, de most már egyre több, tehát a tevékenységünk nagy részét az embereknek a testi és lelki fejlődését elősegítő tevékenységet végzünk. Miért kezdtél el itt a Nyílt Akadémiánál tanulni? Én az interneten láttam a Miklósnak egy nagyon érdekes előadását, és utána megnéztem több előadást, és így úgy döntöttem, hogy beiratkozok az iskolában. Eddig mit adott neked a Nyílt Akadémia coach képzése? Több képzés. Igen, tehát a 2 év alatt nagyon sok információt szereztünk, amitről korábban nem hallottam, vagy esetleg volt információm, de nem ilyen megvilágításban, vagy lehet, hogy egy kicsit zavarosabbak voltak, tehát nem voltak ilyen egyértelműek. De például a mai előadás is úgy hiszem, hogy mindenki számára egy nagy ébresztő, mert ugye eddig most az anyagi világban élünk, de hogyha az anyagi világban nem tudunk gyarapodni, hogy a Miklós elmondta, hogy a multinacionális cégek hogy játszanak velünk, akkor nincs más választás, lelkileg kell fejlődnünk, hogy túl tudjuk ezeket a dolgokat élni. Mit tanácsolsz másoknak? Hát szerintem, aki szeretne könnyebben boldogulni az életben, az kezdjen el tanulni, tapasztalja meg azokat tehát a tanulás útján tapasztalja meg azokat a dolgokat, hogy tényleg mennyivel egyszerűbben működik az élet, hogyha el tudjuk engedni a félelmeinket, a berögzült szokásainkat, megismerjük magunkat, párunkat, családunkat, ki miért működik úgy, ahogy működik, akkor
sokkal könnyebben fogunk tudni, tehát sokkal könnyebben tudunk élni, és meg tudjuk oldani azokat a problémákat, feladatokat, amik jönnek velünk szemben. Köszönöm, és most kérdezzék itt engem. Családi helyzetünkről beszéltünk. És akkor... Igen. És mi... Tönknek van a gyerekünk, és két unokánk. Mivel foglalkozol? Hát én otthon vagyok a gyermekeinkkel, és a vállalkozásunkban segítem a te munkádat, és egy olyan közösséget építünk együtt, ami azt gondolom, hogy most már évek óta egyre stabilabb, és most is itt a nézők körében, ugye, itt vagytok velünk, és ez nagyon jó érzés nekünk, és ebben munkálkodunk együtt. És miért kezdtél a Nyílt Akadémiánál tanulni? Hát azért, mert erre kértél, te is. Én is elkezdtem nézni az előadásokat, és nekem is megtetszett. És mit adott neked eddig a Nyílt Akadémia tanításai? Hát nagyon nagy változásokat az életünkben, a párkapcsolatunkban, a családi életünkben komoly fejlődést, sok-sok felismerést, és amióta itt tanulunk, azóta a terveinket is sokkal könnyebben tudjuk megvalósítani, és csodálatos dolgok történnek velünk folyamatosan. Ahogy a Miklós is mondta, tehát, hogy itt gyakorlatban is meg tudjuk tanulni a dolgokat, nem csak elméletben, hiszen amikről szó van az előadásokban, számtalanszor előfordul, hogy az utána következő napokban olyan dolgokat, olyan feladatokat kapunk, nem problémákat, hanem feladatokat, amelyeket azzal a tudással tudunk megoldani, amit az előadásokban tanultunk. És mit tanácsolsz másoknak? Hát mindenképpen azt, hogy minél előbb kezdjenek el tanulni, a lelki fejlődés útjára lépni. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos számunkra, szülők számára, de mindenkinek, de akinek gyermekei vannak, annak mindenképpen, hiszen mi egy mintát is mutatunk a gyermekeinknek, és ez nagyon fontos, hogy olyan értékrendet vigyenek tovább, és olyan tudatosak legyenek, és abban nőjenek már fel, amit itt tanulunk. És nagyon büszke vagyok, most hadd mondjam el nektek, hogy itt a sorokban itt ülnek a gyermekeink, és ők is hallgatják az előadást. És nagyon köszönöm nekik. Úgyhogy mindenki jöjjön a sorainkba. A szünet után leszoktató coachképzés lesz, melyet szintén szeretettel várunk mindenkit, most pedig 20 perc szünet következik. Köszönjük szépen!